foglalkozunk, Aha. és a vérvonal frissítéséhez szükség volt egy nagyon szép, egészséges cicára, és akkor... És a mummi fiú vagy lány? Ő egy kandúr, igen, fiú. És igen. Kölyök korában jött, vagy... Igen. Személyesen választották ki őt, igen. vagy tehát akkor kiutaztak igen. Finnországba, és akkor igen. ott rábögtek erre a kandúrra. Igen, hát ez egy hosszú levelezés előzi volt. Meg, és akkor... Társkereső, ugye, tudod. Társkereső, igen. Macska társkeresővel képek voltak fönt, és onnan... Díjnyertes cicák, milyen díjakkal rendelkeznek ezek a... 5 és 6 hónapos korában volt először kiállítva, és akkor ez októberben volt, mind a két nap, szombat, vasárnap a kategóriájában megnyerte a legszebb nőstény cicát. Mi számít egy macskánál? Tehát nyilván fajták, tehát ők nem együtt versenyeznek. Nem. Ő teljesen más kategóriú, egy rövid szőrű, ő meg pedig egy hosszú szőrű. Ő a perzsán belül van versenyeztetve, tehát van a hagyományos perzsa, a Himalája perzsa, exotikus, ők egy kategóriába indulnak. Önök igazából cicásnak vagy kutyásnak mondanák magukat? Mert ugye, ha jól tudom, azért a kutyák sem állnak oly távol önöktől. Hát szeretem a kutyusokat, a lányaimnak vannak kutyáik, és, de én 30 éve foglalkozom macskatenyésztéssel, és Himalája perzsával kezdtem 30 évvel ezelőtt, és ezt a fajtát nagyon megkedveltem, és azóta is... Szerencsé, nem vagy rá allergiás. De igen, mert mikor bemegyek hozzájuk, reggelente püsszögök. Hányan vannak? 10. Jézus, nem büdös? Nem? Nem. Mert nem. Mindig azok a hiedelmek vannak, vagy nem tudom mik ezek, hogyha bemész egy macskás lakásba, gondolom azért is laktok valahol, és ott vannak a macskák, mert ahogy így érzem, nem nagyon vagytok külön tőlük, azt mondják, hogy ott tipikus macska szagban. Na most hozzám, hogyha bejön bárki, megkérdezi, hogy hol vannak a macskák. Na most azért ezt tudni kell, hogy ahol egy hermetikusan lezárt. Lakásban, külön szobában, tehát a macskáknak külön szobájuk van. Persze. És mindennek az a oka, hogy tisztán kell tartani. Tehát itt az almot használni, naponta ugye a macskákat rendbe tenni. Én a kiállítási cicákat hetente fürdetem, akikkel kiállításra járok. És azt hogy bírják? Nagyon jól, ez azért 8-7-es koruktól én már hozzászoktatom a cicákat a fürdetéshez. Egyébként a cicáknál mennyire öntörvényű egy cica? Én be kell vallanom töredelmesen, hogy én inkább kutyapárti vagyok, de hát gondolom, hogy ezzel sokszor találkoztak már, igen. hogy valaki, ez amúgy jellemző, hogy valaki inkább a kutyák igen. mellett, inkább igen. a cicák mellett teszi le ugye a voksát. Mennyire öntörvényű egy cica? Amennyire én tudom, azért őt igazából édesgetni lehet, de akkor, hogyha ő ezt hagyja, vagy hogyha ezt igényli. Tehát a kutyánál azért más a helyzet, tehát őt lehet hívni talán, és ő azért ebből a szempontból bújósabb. A én cica... nem mondok semmit, mert én kutyás vagyok, tehát akkor megsértődnek rám. Mi kutyásként kezdtük, meg hosszú évekig szintén egy különleges faj, tehát a Dandy Dillmann Terrier tenyésztettük. Majd érdemes utána nézni és olvasni, tündéri jó pofák, és tehát kutyásként kezdtük, és cicásak lettünk, megmaradtunk. Ez a fajta nagyon sok kutyás tulajdonsággal rendelkezik, és lehet, hogy pont ezért választottuk őt. De hát ez mit jelent? Kutya is. Tessék? Tehát csak cica van, nincsen vegyes. De van, megvannak a nyugdíjas dendijeim. Igen. Úgyhogy együtt, abszolút együtt vagyunk. És melyek azok a kutyás tulajdonságok? Hát amelyeket... például abszolút meghallgat a nevére, tehát meg lehet tanítani, hívni lehet. A lakásban állandóan követ bennünket, mint a kutya mellénk. Igen. Hány cica van? Hát nálunk 12. Szomszédok nem ájulnak el? Nem ájulnak el, és mondom, minden csak azon múlik, hogy tartjuk azokat az állatokat, és az öntörvényűségre visszatérve, a macskák azok csak akkor szeretik, hogyha simogatva vannak, ha ő akarja. Tehát nagyon kevés az a macska, akire csak úgy oda lehet menni, és akkor így, aki így elül, öl be, mint ő. Igen. Most egy példa, hoztam egy október 31-én jött hozzám egy új kandúr Kanadából. És, igen, és nagyon érdekes, hogy
a cicákat rögtön elfogadta. Rendkívüli jó barátságba került mindenkivel, nem veszekedett, nem fúj senkire, de mikor engem meglátott, menekült. És azt mondtam, hogy hát ez borzasztó, ez a cica soha nem fog engem megszokni, és most olyan, hogy bemegyek hozzá a szobába, és azt mondom, Batter, abban a pillanatban ugrik fel a székre, a kozmetikai asztalra, és már tudja, hogy na, most mi következik, szemtörlés és egyéb. Gyorsan válaszoljanak, majd legyenek kedvesek. Az általában véve vett cicanevelés, az mennyiben különbözik az ilyen fajta, az ilyen professzionális cicanevelésben? Tehát amikor kifejezetten tenyésztésre, kiállításra viszik, tehát sokkal nagyobb törődés övezi ezeket a cicákat? Nem gondolom. Vagy tulajdonképpen bárki el... Egy picit talán egy kiállítás előtt többször kézbe vesszük, a tükör előtt kicsit a tartását gyakoroljuk, de szeretni kell meggondozni. Ti arra vagytok specializálódva fél percünkben, hogy tenyésztetek, vagy pedig szeretitek azt, hogy sok cica van körülöttem? Én tenyésztek, és nem szaporítok. Ez egy nagyon lényeges. Nem is azt mondtam, hogy szaporítok. Igen, csak azért mondom, hogy mert van ilyen is, aki csak arra megy, hogy nyomatja a nőstényeket. Tehát mondjuk, hogyha te nem tenyésztenél, akkor is lenne sok cica. Akkor is lenne cica. Tehát ti ilyen nagy cicások vagytok. Igen. Hát is itt a végszó. Nagyon szépen köszönjük, hogy bejöttek. És köszönjük, hogy itt lehetünk. És gratulálunk a macskáknak. Gratulálunk hozzájuk, igen.